Sziasztok! Hatalmas szeretettel üdvözöllek itt titeket a Hardcore világomban, ahol bizony félszívem van. Ugyanis ez itt a félszíves Hardcore. Na hát nem mondhatjátok, hogy nem izgalmas, nem mondhatjátok, hogy nem félelmetes, hogy bármikor meghalhatok a legkisebb sebződéstől is. Örülök neki, hogy újra itt vagytok, srácok. Legutóbb ott hagytuk abba, hogy megcsináltuk a kezdőházamat, valamint elkészítettünk egy ilyen kis tehén farmot. Igazából egészen jól el voltak itt a tehenek, nem nagyon léptem ide be, ugyanis nem szerettem volna semmiképpen sem videón kívül meghalni, de most, hogy itt vagyunk, ideje egy picikét farmolni. Gyertek tehenek, okos tehenek! Készen álltok? Learathatjuk együtt az első krumplikat ebben a világban. Végre nem kell a teheneket megöldösni, igazából csak a könyvek miatt kell majd, hogy legyen hozzá bőrünk. Esetleg a krumpli farmot azt még egy picikét kiegészíthetnénk, az mondjuk nem lenne rossz. A búza pedig marad csak dísznek, azt nem akarom most learatni. Viszont ez itt veszélyes! Ajaj, ez itt nagyon veszélyes! Ki kellene világítani még mielőtt lemegy a nap? Hát, lemerek ide menni? Oké, nincs itt semmi. Ó, itt viszont van egy barlang. Hogyha nagyon bátrak leszünk, akkor ide lemehetünk majd. Ne felejtjétek, hogy a kis házikónkat be is rendeztük, tehát van már itt egy kis konyhánk, ami tök funkcióképes, szóval itt tudunk majd dolgokat kisütni, emellett pedig elkészült az első tároló szobánk, ugye együtt a hálószobával, ahol most aludni fogok, mert lemegy a nap. Nagyon szépen igyekeztem mindent elrendezni, hogy ne legyünk összezavarodva, amikor legelőször nekiállunk az építésnek. Hát igen, az ércelődés, nincsen túl sok vasunk például. A mai nap mindenképpen leszeretnék menni egy bányába. Nem túl nagyba, de egy bányába. Oké, itt mindig kinézek, nem akarok egy creeperre vagy egy pici zombira kisétálni. Hello? Nincs itt senki. Szuper. Valamint, mint ahogyan a címben is olvashattátok, át szeretnék menni a Netherbe. Hát ehhez rengeteg mindenre szükségünk lesz, többek között egy Nether portálra. Jó lenne azokat a falusiakat is elkeríteni, akik túlélték ezt az elmúlt néhány napot. Az egyikük megvan, az nagyon szuper, viszont nekem szükségem lenne egy másodikra, és hát csak remélni tudom, hogy van itt még egy valahol. Esetleg itt lent egy, valahol a templomnál. Ha pedig megesküdtem volna rá, hogy van itt egy a közelben, itt járkált még, nem volt munkája, és ott fönt járkált, és nem tudom, hogy hova lett. Lehetséges, hogy akkor el kell mennem keresni egy másik falut, csak azért, hogy ide tudjak egyet hozni mondjuk csónakkal, vagy valamivel. Megtaláltam, megvan. A frászt hoztad rám, kisbarátom, remélem, hogy most örülsz magadnak. Eddig gyorsan, ideiglenesen ilyen ronda megoldást csináltam, hogy el tudjam tárolni, és ne kelljen máshová befalazni. De hát, jó ez így. Rendben van, lepakolunk, és irány az első kaland. Ami egészen idáig, eddig a falig vezet. Bocsi srácok mindenkitől, aki most nagyobb kalandra számított. Hát de ilyen ez a túlélőzés. És hogyha már itt tartunk, eszembe jutott egy nagyon jó kérdés nektek. Az előző epizód alatt rengetegen írtátok, hogy egy csomó új dolgot tanultatok a hardcore-ról tőlem. Ez nagyon-nagyon jól esett, köszönöm szépen. Viszont biztos vagyok benne, hogy a közönségemben vannak még olyanok, akik szeretnek és tudnak is hardcore-ozni. Srácok, adjatok egy-két tippet azoknak, akik mondjuk most kezdenek, akár félszíves hardcore-t, akár sima hardcore-t. És olyan tippet nem ér adni, hogy nézzék ezt meg azt a videóst, hanem inkább adjatok saját tippeket, saját kitalált tippeket, vagy olyanokat, amiket másoktól láttatok, vagy magatoktól tanultatok az évek folyamán. Akármennyire is félelmetesen hangzik, lassan le kell ereszkednem egy barlangba, és szerintem ez lesz az itt a házam alatt. Nagyon-nagyon óvatosan közelítem meg, mindig magam előtt tartom a pajzsot. Ó, te jó ég, oké, ott látok egy creepert. Az nekünk annyira nem jó hír. Sebződött, ami azt jelenti, hogy mély a barlang. Viszont srácok, ha hiszitek, ha nem. Egy félszíves hardcore világban nem a creeper a legnagyobb fenyegetés, hanem egy csontváz. Akiktől én is nagyon félek, hogy őszinte legyek. Látlak ám? Te is engem, tudom. A legjobb, amit lehet tenni, az az, hogy az ember a falakban közlekedik, és mindig csak akkor ás ki egy-egy lyukat a falból, hogyha tudja, hogy biztonságban van. Oké, az a creeper az egyre-egyre lejjebb vándorol, az nekünk szuper. Kiszedem ezeket a szeneket itt. Egy kis extra fákja sosem árt.
Ops, ez eltörött. Még jó, hogy hoztam kettő másikat. Oké, egyelőre semmilyen mobot nem hallok, de ne hagyjuk, hogy ez megtévessze minket, ugyanis bármikor leselkedhet valamelyik sarkon egy csontváz vagy egy zombi. Oké, először csak körülnézek itt. Nincsen semmi egyelőre, ide pedig nem tud feljönni a mi kis creeperünk, úgyhogy elvileg biztonságban vagyunk. Szépen lassan elindulok a sötétbe. És idáig vezetett az utam. Lol. Oké, akkor most a másik irányba. Talán ez egy picikét már félelmetesebb, ahogyan elnézem. Van vas is. Nagyon szuper. Jaj ne, ez nem tetszik. Ez nekem nem tetszik itt lent. Ja, és egyébként ne felejtsétek el, hogyha tetszik a videó, akkor mindenképpen dobjatok rá egy lájkot. Nektek nem kerül semmibe sem, nekem viszont hatalmas nagy segítség a YouTube algoritmusával. Köszönöm szépen. Oké, tovább jöttem. Eddig nem találtam semmi túl értékeset. Na mondjuk ennek nem örülnék, hogy ez okozná a halálomat. Egy ilyen súder esés. Oké, most szépen lelesünk ide, és reménykedünk abban, hogy nem egy csontváz lesz itt. Nem, ez csak a mi drága creeperünk, aki elől meg kellene valahogyan menekülnünk. Gyere csak. Nope. Kiugrott a szívem. Oké, mi van még itt lent? Egy kis szén. Valahol denevért hallok, ami bányát jelent. Egyébként kitaláltam valamit, amit lehet, hogy egy picit gonosznak fogtok tartani, de akkor is megcsinálom. Hogyha esetleg meghalnék, bármikor, akár a videó elején, akár a végén, kitöltöm a videónak a fennmaradó részét legalább egy 30-32 percre, hogy ne tudjátok megállapítani a videó hosszából, hogy meghaltam-e abban a részben, vagy sem. Szóval szerintem ez egy tök jó módja annak, hogy egy kicsit megtévesszelek titeket, és hát ne legyen egy 6 perces videó, mondjuk, hogyha a videónak az első 6 percében mondjuk meghalok. Hallgatóztam egy ideig, de nem hallottam semmit, és még mielőtt azt mondjátok, hogy kapcsoljam be a feliratokat, nem szeretném. Nem akarom elvenni a veszélyfaktorát ennek a kihívásnak. Oké, itt már van vas. Ebbe a bányába már megérte lejönni tulajdonképpen, akkor is, hogyha nagyon-nagyon veszélyes játékot játszom. Itt szedem a szenet, és nyomom a shiftet, mert hát... Oké, már csak azt kell kideríteni, hogy itt van-e valami veszélyes ebben a barlangban. Oké, megtaláltam. Tessék elállni! Hülye láva. Oké, csontvázat hallottam. Ezt most nem. Oké, még egy kis vas. Ráadásul őrizetlen. Ami azt jelenti, hogy ez az enyém. Oké, és akkor azt a csontvázat, amit hallottam, azt szépen így elblokkolom. Ó, itt remélem, hogy nem tud feljönni. Egy sem. Srácok, találtam egy spawnert. Ez nem tudom, hogy jó nekem, vagy rossz, de szerintem inkább rossz. Úgyhogy megpróbálom kivilágítani. Oké, elvileg itt vagyok most a spawner alatt. Ami azt jelenti, hogy ha ezt itt kiütöm, akkor, Tudjátok mit? Lehet, hogy nem ütöm ki, hanem XP formá alakítom. Nem lenne rossz. Vajon spawn biztos már, vagy meghalok? Nem tudom, de mindjárt kiderül. Cöh, egy chest van! Ezt a lehúzást. Na nézzük, mi van benne egy aranyalma. Az mindig nagyon jól jön, ugyanis azzal tudunk szerezni 2 darab plusz szívet. Egy csomó gunpowder, ami nem rossz, egy horse armor, esetleg még az is lehet. Lovunk. Meg egy CD. Vigyük. Oké, koordinátákat jegyeztem fel, ez már megvan, szépen elmentjük az emlékezetünkbe, viszont most nagyon-nagyon jó lenne egy biztonságos helyre kerülni, és kiszedni a vasakat, amik engem illetnek. Ó, egy trader! Hello! Körbenézek, hogy van-e itt valami mob, aztán utána visszajövök, és megnézzük, hogy mit van. Oké, sehol egy csúnya gonosztevő, azért a házamnak a hátulját így kivilágítom. És akkor nézzük, hogy milyen szemtelen trédjeid vannak, csak kíváncsiságból. Igen, gondoltam, semmi hasznos. Hát esetleg még ez lenne hasznos, hogyha szeretnék lasszot kraftolni. Viszont... Nincsen szükségem kraftolásra. Ugyanis őt csak szépen ide beledobjuk ebbe a csónakba, amiben most szépen beleül. Oké, az egyik lasszó megvan. És már itt is a második. Nagyon jó. Van 2 lasszom. Yes. Na de drága papagáj barátaim. 2 darab gyémántom van, ami azt jelenti, hogy nincsen elég egy gyémántsákányra. Szükségem lenne egyre az Enchantable-höz, valamint ahhoz, hogy obszidiánt szedjek ki. Éppen ezért vissza kellene mennem a bányába, de ezt nem fogom megtenni.
hanem inkább fogom magam és ások egy strip mine-t, mondjuk, nem is tudom így ide. Ennek a segítségével valamelyest könnyedén lejuthatok mínusz 59-re, ami ugye a legújabb szintje a gyémántoknak. Vagyis hát nem csak azon a szinten van, de ott a leggyakoribb. Találtam egy nagy bányát és ez nekem nem tetszik, úgyhogy ások tovább. Jéj, a legértéktelenebb érc. Leértem! Végre! Ideje módszeresen bányászni. Gyémánt! Yes, yes, yes! Kár, hogy még nincsen sajnos fortune-öm. Tök jó lett volna, de nem baj. Legszívesebben későbbre tartogatnám, de most nem tehetem meg, ugyanis pontosan egy darab gyémántra volt szükség... gyémánt! Pontosan egy darab gyémántra volt szükségem, viszont ezt a másikat szépen így kiásom, és itt hagyom, hogy ha már esetleg lesz szerencse hármunk, akkor kiszedhessük. Király! Megvan! Végre lehet egy csákányom! Add ide! Van fogalmatok róla, hogy ez mégis mit jelent? Nether time! Vagyis hát ne rohanjunk annyira előre, inkább összeszedem az összes obszidiánt és elviszem haza a bázisra. Yay! Ice Bucket Challenge! A legkisebb portálokhoz 10 darab obszidiára van szükség. Szerencsére van itt ilyen picike, kis láva, nem is tudom, pocsolya, amiket ki lehet szedni, ugye át lehet változtatni szépen obszidiennel, és ki lehet szedni. Egyébként pontosan meg lesz a 10 darab, úgyhogy ne féljetek, még itt van 3. Meg vagyunk, juhej! Magányos bánya tehén. Ja, hogy itt volt egy ilyen. Ó, 1-2. 1-2-3, utána egy ilyen, aztán 1-2, és végül 1-2-3. Nem a legszebb portál, de a miénk. Készen álltok? Mert én nem. Itt az ideje megnyitni a pokol kapuját, majd átlépni rajta. Hát, kívánjatok sok sikert! Vettem be egy aranyalmát, ugyanis itt aztán bármi megtörténhet, most pedig nagyon gyorsan, még mielőtt akármilyen gázt vagy valami leszponolna, elkerítem magamnak itt ezt a részt. Oké, hát annyira nem rossz ez. Ennél sokkal-sokkal gázabb is lehetett volna. Sőt, ennél sokkal-sokkal gázabbra is számítottam, hogyha őszinte akarok lenni. Igazából csak szeretnék körbenézni. Egyáltalán nem szeretnék veszélyes szituációkban részt venni. Van rajtam szerencsére aranyszett, úgyhogy ők nem fognak megtámadni, ameddig nem nyúlok az aranyhoz, és azt nem tervezem. Viszont kvarcot azt fogunk kiszedni, ugyanis a mai nap szeretnék enchantolni, hogyha lehet, és ahhoz kelleni fognak a szintek. Végig szűk helyeken próbálok majd maradni, ugyanis oda nem tudnak a gáztok beszpónolni. Igyekszem majd a falakban közlekedni, ezért ez a videónak a szempontjából annyira nem lesz majd érdekes, viszont az unalmas részeket kivágom. Hú, a tüzekkel csak óvatosan. Kvarci. Én elmentem a netherbe fél szívvel. Kvarcot szedtem a netherbe fél szívvel. És azt tudja, hogy oda nem megyek fél szívvel. Kicsit túl veszélyes az a biom fél szívvel. Jaj ne, meghalottam az első gáztomat, és nagyon-nagyon nem vagyok tőle elragadtatva. Oké, ideje megközelíteni a portált. Ó, te jó ég, pont ott van a gázt. Oké, ott van. Jaj, te jó ég, ott van. Repülj el. Repülj már el! Oké, azt hiszem, hogy diszpónolt. Elég ideig bujkáltam előle. Ó, ne, te jó ég, nem diszpónolt! Aha, itt van! Segítség! Most minthogyha itt lenne fölöttem valahol. De nekem kell az a kvarc. Mindent a kvarcért, gyorsan! Oké, talán ezt megúsztam. Most pedig ezt gyorsan kiszedem. Amit még tenni szeretnék, az nem más, mint hogy hozok át aranyat a netherbe, és a disznó emberekkel cserélgetek. Az azért lenne nekem nagyon jó, ugyanis ők tudnának nekem tűzállóság bájitalát adni, és hát az azért eléggé hasznos, hogyha nem akarunk itt meghalni. Ott van a kis cobblestone igloom, elmentettem a koordinátákat, és most elindulok egy kicsikét ebbe az irányba. Nagyon-nagyon jó lenne, hogyha íjat is tudnék hamarosan szerezni, mert akkor a gáztok miatt már annyira nem kellene
kellene aggódnom, nem kellene bújdosnom. Viszont ugye, ahogyan azt az előző részben már megtárgyaltuk, az félszíves hardcore-ban nem ennyire egyszerű, el kell kerülnem a csontvázakat, és így a cicámra kell, hogy hagyatkozzak sajnos, aki ugye éjjelente a lábamhoz ülve tud nekem hozni stringet, de hát sajnos az szinte sosem történik meg. Ezt most kiszedem, el fog égni, de nekem csak a szint kell. Ó, ne, még egy gázt, nem baj, nem baj, nem baj. Megoldjuk. Az meg mi a fenét keres itt? Nem is Bazal Deltában vagyok. Oké, most már talán minden idegbajos gázt eltűnt a közelemből, úgyhogy sietek, szedek még egy kis ércet. Oké, megvan a 30-as szint, és ennek örömére volt egy gázt. Gyorsan sietek. Oké, most már teljesen új részeken vagyok. Itt egy kicsikét több a tűz. Azoktól pedig félünk. Tyű, ezektől pedig pláne. Fó, te jó ég. Na jó, hát kukkancsunk el erre is, és nézzük meg, hogy mégis mit találunk itt Bazal Deltát. Persze, természetesen a legjobb barátaimat, a magma cube-okat, mert ugye miért is ne. Jaj, ne, Piglin, ne tedd, nem éri meg. Szaltózz egyet. Jaj, de sok érc, pedig nagyon rizikósnak tűnik. És hogyha egy valamit megtanultam a félszíves hardcore alatt, akkor az, hogyha valami túl rizikósnak érződik, akkor az valószínűleg az is. Jaj, ne! Éppen hazaindultam volna, de meghallottam egy pokollufit. Nem! Jó, visszacsukom. Gyorsan jussunk fel a 36. szintre, és már itt sem vagyok. Esküszöm, hogy lelépek innen. Te jó ég! Megijesztett. És megvan a 36-os szint. Jó. Jövök, kőiglu. Jövök. Jó, azért még elnézek a másik oldalra is gyorsan. Aha, itt is Bazal Delta. Azt nézem, hogy esetleg van-e valahol erőd, de nem látok. Most viszont hazamegyünk, de felhúzzuk a pajzsunkat. Oké, nappal van, úristen, ekkora szerencsét. Éppen most nappalodott ki. Megfogom ezt a 7 aranyat. Eredetileg nem erre szerettem volna használni, de egyefene, majd szerzek még. És visszaviszem át a Netherbe, és hát megpróbálok ott kereskedni néhány ilyen piglinnel. Piglinek, hol vagytok? Ott van egy. Hello, nem menj sehova, hoztam neked aranyat. Csak tudod mit, zárjuk el magunkat a külvilág elől addig, ameddig beszélgetünk, jó? Legyen az, jó? Nem menj sehova, légy szíves. Sehova nem menj. Nem. Nem megyünk sehova. Stringet adj, kérlek. Ne obszidiánt, fúj. Stringet. Pókfonál, gyerünk, pókfonál. Nem, bőr az van, pókfonál. Ne szólsz rendet, nem kell. Ez az utolsó, de most már adjál már valami rendeset, légy szíves. Oké, hát ez nem jött össze. Reméljük, hogy egyik sem fog megtámadni, ki kell ezeket szednem. Védjetek meg zombi pigmenek, léci. Oké, ebből lett 5 darab. Szóval még ennyi próbálkozásom lesz. Oké, gyerünk. Oké, obszidián. Ez most komoly? Gyorsan még mielőtt jönnének a gáztok. Ez most olyan, mintha nem tudom, megkérdőjelezhető dolgot árulnék neki. És a zsarukat figyelném. Crying obszidián, na az utolsó, de léci, most már pokfonalat. Akkor, tudod mit, itt hagylak, megérdemled a sorsodat. Oké, mint tudtuk, hogy ennyivel nem fogom feladni, szedtem még aranyat, de te most már viselkedjél, adjál valami jót, ne úgy, mint a társad. Hát ezzel nem túl sok mindenre megyek, a Netherbrick-kel, de azért köszi. Na, jó van, itt van a maradék 3, vigyed, aztán toljad. Ez most komoly, Shoulder? Oké, most, hogy téged csapdába ejtettünk, szerintem nincsen másik a közelben, úgyhogy kiszedhetem ezt az aranyat, amiatt te most nagyon meg fogsz rám orrolni, de... Oké, na, nyugi van, én az összeset visszaadom neked, tessék, csak adjál érte nekem valami értékeset. Ez az! Dobott stringet! Oké, ez az. Jó, van string. Remélem, hogy nem 2 darab, hanem legalább 3. Oké. 4 darab, ez az. Ebből már tudok csinálni magamnak egy íjat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a hozzájárulást. Igazán értékelem, kis barátom. Viszont most van egy rossz hírem. Az elkövetett bűneitekért nyaljál Shoulder-t. Helyes.
És másodjára mindenféle gázt támadás nélkül vissza a rendes világba. Ahol több mint valószínű, hogy éjszaka van, úgyhogy magamhoz veszem a pajzsot. Viszont tudjátok ez mit jelent? Végre van egy íjam, így a második részre már. Nézzük meg, hogy van-e flintem, valamint tollam. Oké, van 8 darab nyilam. Ezt ide szépen leteszem, és van még egy flintem. Kellene még egy pár toll. Lehetséges, hogy kellene csirkéket összeszedni. Mi lenne, hogyha nagyon gyorsan átalakítanánk ezt a kis házikót, mondjuk egy ilyen kis csirkefarmá, egy kis picike házikóvá a pipiknek. Először is kicserélem ezt az utat. Majd egy picit lebontom azokat a tulajdonságait a háznak, ami egy lakóházzá teszi. Nem változtatok rajta túl sok mindent, ugyanis hát még eléggé kevés anyagom van, mert a játéknak a legelején vagyok. Az viszont biztos, hogy mindent megteszek azért, hogy a kis tyúkok itt jól érezzék magukat nálam. Így a játéknak a legeslegelején tényleg nagyon fontos, hogy az ember észben tartsa, hogy odafigyeljen arra, amilyen van, hogy egyszerűen ne használjon többet, mint amennyit muszáj. Én elhiszem, sőt, tudom, hogy nézhet neki ezerszer jobban ez a kis csirkeház, de egyszerűen most még nem telik rá. Viszont, mint látjátok, azért igyekeztem. Viszont eljött az idős rácok, illetve lányok, kellene csirkét keresnünk. Áh, itt vannak! Van egy, és ó, tojás, van kettő, gyertek szépen, jó kis helyetek lesz, egyébként ne aggódjatok, a trapdoorokon nem tudnak átugrani, próbálj meg csinálni még egyet, puty, oké, nem sikerült, hozok nekik magokat gyorsan. Kodács, tessék itt egy magocska, csináljatok csirkéket. Oh, hello kispajtás, szia. Ha már itt tartunk, akkor szépen csináljuk meg nekik ezt az utat, hogy el tudjunk odáig sétálni bármikor, amikor tojást szeretnénk, vagy éppen tollat. Oké, most konkrétan nagyon megijedtem. Hú, jó, tehát akkor azt majd le kell zárni. Értem én a célzást, nem baj, te maradj csak itt, engem aztán nem zavarsz. Biztos lehetsz benne, hogy nem foglak megütni. Gyere akkor legalább, hasznosítsad magad. Segítsél krumplit szedni. Viszont még mielőtt erről az oldalról besétálna ide egy creeper, azelőtt ezt itt szépen el kellene zárni, de várjatok, szépen kellene akkor bezárni. Mármint, hogy nem szépen, inkább azt mondom, hogy praktikusan, hogy egyáltalán működjön a lezárás. Aztán majd kidíszítjük ezt mindenképpen, még az is lehet, hogy ennek a résznek a végén. Ajaj, esik az idő, ez azt jelenti, hogy most nem fogunk tudni építeni. Viszont így is úgy is le kellene mennem a bányába, srácok, ugyanis enchantolni szeretnék, ahhoz pedig kell még 2 darab gyémánt. Úgyhogy mi lenne, hogyha lemennénk szépen a föld alá? Annyira elfogott egy ilyen nosztalgikus érzés, ahogyan az eső elől bejöttem a barlangba, és hallottam az elnémuló hangját a zúduló víznek. Nem tudom, veletek szokott ilyen lenni, hogy így játszatok, és egyszer csak megüt egy pár évvel ezelőtti Minecraftos emlék. Ezt itt hagytam, és nem szedtem ki legutóbb, amikor itt jártunk, viszont most megteszem. Ugye még nincsen Fortune 3-am, egy kicsit sajnálom, de hát majd talán összejön. Van 36 szintem rá, szóval tudok enchantolni, hogyha úgy van. Ójjaj! De jó ég. Jaj. Itt van egy lávató. Vajon a fejem fölött is az van? Nem tudom. Szerintem okosabb ötlet lenne, hogyha itt elásnék oldalra, és úgy folytatnám tovább. Ó, ez az! Lapis! Na erre viszont nagyon nagy szükségem volt most.
Haha, gyémántok, nem is akármennyi, 53 darab, ez azt jelenti, hogy lesz egy teljes gyémánt szettünk, valamint tudunk eszközöket is kraftolni. Meg persze ne felejtsük el az Enchantable-t sem. Oké, egyelőre 0 darab gyémánt szettem van, ezzel megszerettelek volna várni titeket mindenképpen, úgyhogy ezeket most szépen fogom, és akkor így lekraftolgatom. Készen álltok? Bum, bum, bum és bum. Több mint valószínűleg van közöttetek olyan, aki emlékszik még arra, hogy az első részben azt mondtam, hogy szinte teljesen felesleges szettet húzni, és inkább eszközökre kell költeni a vasat, valamint a gyémántot. Nos igen, viszont hogyha számításba vesszük azt, hogy az aranyalmától kapunk 2 plusz szívet, és szerzünk magunknak minden egyes darab szetre Protection 4-et, hát meg esetleg Netherite-ot, akkor akár túl is élhetünk mondjuk egy kisebb csontváztámadást, ami nem lenne rossz, hogyha mondjuk hosszú távra tervezzük ezt a sorozatot. És akkor most az Enchantable-höz szükségem lesz még Obsidiára, amiket igazából itt tudok a legeslegkönnyebben megszerezni. Szépen ezt ide beásom, leteszem a vizet, aztán akkor jöhet szépen ki az Obsidián. Én nem is öltem állatokat, aljas vádaskodás. Kellett a szint, na. Aratás, ismételten aratás, hogyha már ugye szükségem lesz rengeteg könyvre, akkor ezeket nem árt leszedni. És hogyha már 2 darab cicám van, akkor az egyiküket leültetem ide, hogy védje meg nekem ezt a Nether portált, még véletlenül se sétáljon ide egy creeper se. Hogyha tudnék szerezni csontot, akkor itt lehetne egy kutyusom a másik oldalon, az meg a csontvázak elől védene mondjuk. Oké, csináljunk még egy csomó ilyet, valamint egy csomó könyvet. Van rengeteg bőröm, és akkor gyerünk. Íme a 23 könyv, és akkor a 7 darab polcocska. Várjátok, van még itt nekem egy csomó cukornádam. Aha, 62. Az nem olyan hű, de túl sok, de nem is túl kevés. Ez az, 14 darab. Jéj, szaporítsunk még teheneket. Gyerünk. Dér, dur, csit, csat. Bum. Na de akkor íme az első Enchantable-ünk. Meg hát ugye valószínűleg az utolsó is, mert miért kellene több? Arra gondoltam, hogy ezt ide leteszem, aztán még ma szépen kidíszítjük ezt az egész helyet. Legyen mondjuk, most egyelőre itt. És akkor így szépen körbe ezt az egészet. Na várjatok, de gyorsan ledobok valamit, és akkor így is 3. Valamint itt a másik oldalon is 3. És akkor bum. És ugye elvileg 15 darab polcra van szükségünk ahhoz, hogy teljes legyen az Enchantable-ünk. Na most ez itt alul ugye 9, akkor ez itt még 2, az 12, és akkor 13, 14, és akkor jön itt a 15-dik, valamint a 16-dik. És akkor itt teljes végre az Enchantable. Nézzük is meg, hogy mit kapnánk mondjuk az első csákányunkra. Fortune 3, oké. Ez nem létezik, hogy ilyen szerencsém van. Ezt elfogadom, van rajta Efficiency 4 és Unbreaking 3, valamint Szerencse 3, ami azt jelenti, hogy ugye a gyémántokkal már nem lesz gondunk, lehet, hogy el is megyek majd gyémántot gyűjteni, de lehet, hogy kraftolok még egy csákányt, és akkor megnézem, hogy mondjuk arra mit ad. Nem akarom elherdálni a szintjeimet, de azért megnézem, hát ha... Unbreaking 3-at ír. Az a helyzet, hogy jó lenne, hogyha lenne rajta Efficiency, de nem kockáztatom meg. Megpróbálom mondjuk a szettjeimet, hát ha ad rá mondjuk Protection-t. Oké, erre kaptunk egy Protection 4-et, az nagyon jó, az a legnagyobb védelem, amit kaphatunk. Nézzük meg, hogy mondjuk erre mit rak rá. Erre is Protection 4-et. A cipőt azt nem nagyon használom, ugyanis a hó miatt ugye az kell, és Protection 4-es ez is. Na jó, akkor az összes szettünk Protection 4-es, ami azt jelenti, hogy mondjuk talán egy csontváztól nem halnánk meg, ha csak egyszer lőbelénk, de azért nem próbálom ki. Viszont ekkora szerencsém még soha az életben nem volt Enchantable-lel. 3 darab Protection 4, valamint egy Fortune 3. Ez valami jel, ez valami jel, ez a világ nagyon szerencsés.
Viszont, hogy kifejezzem a hálámat, mindenképpen ki fogom díszíteni ezt a részt. De csak amiután elkezdtük szaporítani a falusiakat, ugyanis az következik. A szállításhoz szükségem lesz egy pisztonra, valamint egy karra. Gyerünk, falusi barátom, itt az ideje menned. Gyere, gyere szépen, aha, ügyes, ügyes, végre nem akad bele a csapóajtóba. Gyere, gyere, nem jó helyen jársz, gyere le. Fenékbe leszel billentve, hova tűntél? Gyere csak ide. Nem, megyünk vissza, nem. Úgy, oké, oda vele, ez az. Oké, az egyik az megvan. Közben pedig véletlenül itt kiütöttem a veteményesemet. Jó, hova vigyünk titeket? Hol szeretnétek szaporodni? Van valami preferencia? Ó, itt van egy Enderman, semmiképpen nem szeretném kihagyni ezt az ingyen Ender Pearl-t. Szerencsére nem a Netherben találtam rá, ott azért egy kicsikét félelmetesebb a helyzet. És akkor most, bum, bum, halál, halál. Oké, sajnos nem kaptunk Ender Pearl-t. Na mindegy, megpróbáltuk. Hát kisbarátom, eljött a te időd. Így van, így van. Gyorsan építek ide egy karámot. Hát egyelőre nem lesz szép, nem is arra megyünk rá, hanem inkább arra, hogy betöltse a funkcióját. Mondjuk így, így. És akkor majd ahogyan halad az idő, és szerzek újabbnál újabb anyagokat, úgy fogok haladni ennek a kidíszítésével is. Igen. Határozottan visszaesést érzékelek az előző villager házam óta. Extra védelemre van szükségem. És emlékeztem, hogy itt van egy Iron Golem, akivel ugye nem kezdtünk semmit, elvittük innen a falusiakat, szóval őre itt már nincsen szükség. Gyerünk, gyerünk és védj meg minket, nagy legény. Nagy vaslegény. Így szépen beteszlek ide a falusiakhoz, és akkor biztos vagyok benne, hogy nem kóborolsz el, és megvéded őket, viszont a lasszót azt elkérem. Gyere kis haver, szabad vagy? Már mennyire? Be a csónakba, semmi habozás, ott egy csirke, nem örülök neki. Gyere, menj be, oda befele a csónakba menj. Na jó, ezt kiszedjük. Akkor most menjél a csónakba. Érdekes. Mesélj még, gyerünk bele. Gyerünk bele! Menjél bele! Helyes, helyes! Viszont ez így nagyon ide lóg. Nem szeretnék meghalni a falba szorulva. Úgyhogy ezt nagyon szépen kiszedjük, és akkor pup, és megyünk. Nagy utazásra megyünk. És már jövünk is. Már itt is vagyunk. Hello. Na most akkor nekem szükségem lenne még egy-kettő ágyra. Ahhoz pedig kell gyapjú. Közben wow, milyen szép kis eldugott édenkertet találtam itt a házam mögött. Érdekes. Erre még nem jártunk felfedezni, úgyhogy lehet, hogy ezt a következő epizódban megtesszük, viszont most el kell indulnom vissza és le kell craftolnom az ágyakat. Hú, ez nem tűnik egy barátságos barlangnak. Nagyon nem. Tele van csontvázakkal. Innen látom őket. És akkor itt van a kettő darab munkaasztal a falusiaknak. Íme itt van a második is. Bum. Meg akkor persze a beígért ágyak is, hogyha engedi az úri ember vagy úri hölgy, nem tudom. És akkor most kiszedjük őket szépen a csónakból egyesével. Így, és akkor ide fér az ágy. Jöhet a másik. Meg akkor persze jöhetnek az egyszerű farmocskák. Így. Hozok én nektek magvakat nagyon szívesen, ne aggódjatok. Gyertek, ültetek én még nektek búzácskát. Sőt, még a magvakat is igazságosan elosztom kettőtök között, meg szerintem a burgonyát is. Bum. Tessék búza, tessék még krumpli. Van még krumpli. Várjatok, tudom, hogy mitől fog megjönni a szaporodási kedvetek. Kenyér! Kenyér! Ameddig pedig a gyermekáldásra várunk, addig szépen ültetek ide néhány darab fát. Hát nem lesz a legszebb itt a podzol, majd kicserélgetjük, hogyha már ezek nem lesznek itt. Viszont így szerencsére nem kell messzire elmennem fenyőfáért, mert ugyanis a legközelebbi fenyőfa az elég messze van. Vajon működik-e a szerencse 3 ezen a sóderen? Ahogyan elnézem, igen, működik, hiába csákány, akkor is mindegyik darabból kapok egyet-egyet. Oké, ennyi egyelőre bőven elég lesz, ez 11 darab, nincs is még annyi tollam, csak gondoltam, hogy kipróbálom, és akkor legalább lesz most már ez is, ez 16 darab, szóval, hogyha mondjuk jönnek a pillagerek, akkor nem kell már annyira aggódnom. Jaj, ne! Lemaradtunk az első unokáról! Pont éjjel történt, amikor aludtam. Na mindegy, a lényeg az, hogy tudjuk, hogy így legalább szaporodnak. Dobok be egy kis tökmagot, arra nincsen szükségem, az
nem veszik fel. Jó, akkor ne vedd fel. Ha pedig már megetettem a teheneket is, akkor az összes mai projekttel el leszünk készülve. Viszont megígértem magamnak, hogy mindenképpen kidíszítem ezt a részt, úgyhogy tartsatok velem, jöhet egy rövidke kis timelapse. Let's go! Csak ne olyan sebesen. Még mielőtt mennénk, azelőtt gyorsan nézzük meg, hogy miket csináltunk a mai napon. Először is bátorkodtunk lemenni egy jó nagy bányába. Majd készítettünk magunknak egy strip mine-t egészen mínusz 59-ig. Voltak különleges vendégeink, és igen, vannak most is. Tőlük kaptuk az első két lasszót. De csak azután, miután megépítettük ezt a kis csirkekunyhót. Aztán persze együtt traumatizálódtunk a Netherben. Meglett a full gyémánt szettünk is. Ráadásul nagyon-nagyon szerencsések voltunk az enchantokkal. Van már szerencse 3-unk, valamint védelem 4-ünk minden szetten. És végül megépítettük a mögöttem lévő kis díszt, ahol a Nether portálunk van és az enchantoló asztal. Ez egy ilyen kis picike bonsai fa, szerettem volna valami hasonlót csinálni ahhoz, mint ami készült ugye a Let's Play világ. Ugyanis azt is hiányolom. Itt van egy ilyen nagyon jó kis lépcső, ami igazából a fának az egyik gyökere, valamint itt van egy ilyen hinta, amin ring az enchant asztal a könyves polcokkal együtt. És ugye végül így fest, szépen ki van díszítve, és akkor itt van egy utacska, ami elvezet egészen be a kunyhónkig. Viszont srácok, illetve lányok, bármennyire fáj is, itt a búcsú ideje. Ne felejtjétek, hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenképpen dobjatok rá egy lájkot, valamint iratkozzatok fel, hogyha esetleg még nem tettétek. Vigyázzatok magatokra, hamarosan újra találkozunk. Addig is ne felejtjétek, a te a bizony, mindenre jó. Sziasztok, pápá!